A jobbik. Látom, jó szórakozott. Igen. Te új vagy itt, ugye? Igen. Majd össze. Meghiszem. Betty. Betty nem hisz. Nem jövök. Ezt nem hagyja. Akkor te táncoskodj? Nem bántod? Nem. Nem vagyok táncos. Ez persze egyik beszerzője vagyok. Beszerző? Emberek, szívességek, ilyen? Elintézem, hogy megkapja, amit akar. Szépen. Ahol akarja, és ahol akarja. Rendes fickónak tűnik. Spencer. Igen, jó fej, amit teljesítesz. Szépen. Jézusom. Keti, ugye? Ma este ne igyon többet. Hova megy? Kibila. Marad. Elengedni, ez már fáj. Fontos emberrel kellene beszélni. Marad. És le is kellene feküdni vele, igaz? Marad. Hogy beimboloduljon. Marad. Marad. Elegem van már. Eleget van. De az előnyeiből nincs eleget, ugye? Azt teszed, amit mondok, és amikor mondod. Neked se állt egy kis retorzió. Neked se állt. Mocskos vagy. Ott fekszik le. Tini, fekszik. Korán véget ér. Fekszik. Visszajönnek. Fekszik. Vannak Én olyan azt- dolgok, amire itt nincs válasz. Remélem, Tiffany jól van. Nagyon Nem. ideges lett. Nem lesz vele gond. Addig, amíg tartja a száját. És veled is. Ez a kedvenc Spencer. Gondoltam. Figyeld a kék gatyást. Kiváló. Nem? Nem rossz. Azon gondolkozom, hogy magam is beszállok a bemutatásra. Tényleg? Elnézz. Gondoltam, segíthetnek. Forgatok valamit a fejemben. És mi az? Valaki azt mondta, hogy szerencsejátékos vagy. Akkor édes. Az emberek kiállnak érte. A mi erők. 10 millióért megkapom az üzletet. 10 millió? Kétszer annyit. Ha ti nyertek, tiéd a klubon. Melyik az embered, a kék? Tyler. Két emberrel. Ideges. Benne vagyok. Benne vagyok. Legalább. Élvezni fogom a klubot. Na gyere, gyere! Na! Az nem marad veszteni. Nem. Szépen. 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 Ezt nem tudod szemből venni, ezt a füleket. Tini, Gyere csak, gyere csak! szépen. Szépen.